Üdvözlöm Önöket, dr. Berta Balázs vagyok, idegsebész szakorvos. Minden nem traumás eredetű, kopásos gerincpanasz általában nagyon szépen gyógyul pihenés, gyógytorna és gyógyszeres terápia mellett. Akkor viszont, hogyha ez nem következne be, avagy csatlakozná a meglévő panaszokhoz egy karba vagy lábba sugárzó fájdalom, esetleg zsibbadás, ne adj Isten izomgyengesség, ebben az esetben mindenképpen javasolt idegsebészeti szakvizsgálat. Akkor van erre a vizsgálatra sürgősen szükség, hogyha fennáll egy nagyon súlyos izomgyengesség, esetleg bénulás egy adott izomcsoportban, vagy esetleg széklet vagy vizelettartási, indítási zavar is csatlakozik a panaszokhoz. Erre a betegségre is érvényes, mint a többi betegségre, hogy minden páciens más és másként kezelendő. Vannak protokolljaink, de alapvetően egy porckorongsér megléte még nem feltétlenül jelenti azt, hogy a pácienst meg kell operálni. Éppen ezért, ha el tetszik jönni a konzultációra, igyekszünk a betegséget diagnosztizálni, megértetni a pácienssel, hogy mi a probléma, mi váltotta ki a problémát, keresni rá egy megfelelő terápiás módozatot, amivel a leghamarabb történik a gyógyulás. Várjuk szeretettel nálunk!